Sziasztok! A mai kis filmben megmutatom nektek, hogyan történik a vonatmosás. Itt mi nálunk. Itt vagyunk a számítógépnél, beprogramozzuk a mosandó járművet. Mosás. West Traffic vonat, X60-as. Összesen 4 kocsink van, és a jármű száma 402. És indítás. Indítás. Hogy mosás, indítás. Így. Kérem, várja meg a jelzőt. Kapu nyílik. És megyünk. Az ajánlott sebesség az 1-2 km/h szokott lenni. Úgyhogy megpróbálunk szép lassan előre becsúszni. Mindjárt bekapcsol a mosó. Közben ugye ott van fönt a madzag, ami teljesen villanyáram alatt van. És már is indul a víz, sugár oldalról. Vagy ez valami vegyszer akar lenni. Så ber vi om din närhet och din välsignelse över vår gudstjänst. Vi lovsjunger dig och prisar dig för vår röst. Vi lovsjunger dig och prisar dig. A piros lámpa azt mutassa, hogy meg kell állni, meg is álltunk. És akkor ez itten elkezdi mosni nekem a szélvédőt, ez a vízszintes kefe. Ott lehet látni halványan, hogy ez a kefe ez 2 részben van összerakva, 2 fél karból áll, tehát ezek közepen nem kapcsolódnak össze. Ez azért lett így csinálva, mint nyilvánvaló, hogy majd a végén ezek ketté nyílnak, és akkor én tudom folytatni az utamat előrefelé. Mivel ugye fönt van áramszedő és egyéb dolgok. De így is elég jól működnek. Ez pedig a saját kitalálásom eredménye, hogy én közben járatom lassan az ablaktörlőt is, mert tisztább lesz a szélvédő. Úgyhogy ez most itt 1-2 percig nekem mossa az ablakokat. Aztán utána, amikor megvan, akkor majd szépen kinyílik a kijárati ajtó, és tovább folytatom az utat. Közben villognak a fények. Még egy apró dolog, ugye, miközben mi mosni szoktuk a vonatot, mindig kiiktassuk a VB-t, ami itt megfigyelhető, hogy ATC Frankoblad. Nem tudom, mennyire lehet ezt pontosan látni. Hogy ez az. Működik a fókusz is szépen. A kefék ketté nyíltak, ott van fönt az egyik fél, és ott van a másik fél, és az megy hátra nekem. Közben mossa itt a vonatomat, ez közben kinyílik a bejárati ajtó, a mosónak a kijárati ajtójából mondva, és egy F betű kezd el nekem villogni, ami azt jelenti svédül, hogy framåt,
Tehát elkezdek lassan-lassan előre menni. Nagyon-nagyon lassan megpróbálok. Közben kicsit megzavarodott szegénykém. Jó, és akkor bejöttek az oldalkefék is, amik megmossák a járműnek az alját is. Közben itt lehet látni a sebességet, 1-2 km/h. Hiányzik, azt jelzik, menjek lassabban. Közben belegurultam a 3 km/h-ba. Saliga är ni när man skymfar och förföljer er och på allt sätt förtalar er för min skull. Gläd er och jubla. Er lön blir stor i himlen. På samma sätt förföljdes ju profeterna före er. Közben a hang, amit hallani lehet, hogy néha megszólal, ez a kikapcsolt VB-nek az eredménye. Ilyenkor a pedált sűrűbben kell nyomkodni, vagyis ilyenkor kizárólag csak is ebbe az egy esetben kell pedáloznom. Egyébként a pedált középalással kell tartani menet közben. És jelez a berendezés, hogy álljak meg. Most ami történik, hogy a berendezés megmossa a hátsó ablakot is a vonatnál. Kicsit hátra szaladunk, és akkor megpróbálom ezt is megmutatni nektek, hogy hátul közben megy a mosó. Tehát igen, itt is megy a mosó. Az ablaktörlőt itt nem tudom bekapcsolni. Úgyhogy meg lesz mosva a hátsó fele is a vonatnak. Visszamegyünk az első vezetőállásra. Amikor meg lesz a jármű, jó, elkészült a mosás, kigyulladt az F betű, úgyhogy lehet tovább menni lassan 2 km/h-val. Közben megpróbálom tartani a lassú sebességet, hogy jó alaposan mossa meg a berendezés a vonatot.
Közben szabad a tolatásjelző, a másik jelző kialudt, ez azt jelenti, hogy a vonat vége kijött a mosóból, és most egy kicsit rágázolunk a dologra. Gyorsan érjünk át oda. Megállunk a tolatási jelző előtt, amin ugye megálljelzés van, befékezem a járművet. Parkolófék, és kikapcsolom, és hát megcserélünk, és közben megnézzük, hogy milyen lett a végeredmény. Ajtó bezár, és akkor megyünk. Hát igen, úgy látszik, hogy tisztább lett, mint volt. És ugye megvan a csáp is fönt. Szépen meg lett mosva a vonat. Ez most így eléggé szép tiszta. Hát ja, elég tűrhető. Gyakorlatilag itt van két folt, amit a kefék nem érnek el sehogy sem. Hát ezt valakinek kellene orvosolni, de hát ez van, így működik. Na, nagyjából ennyit a vonatmosásról. Köszönöm, hogy megnéztétek a filmemet.